Sziasztok, srácok! Én László, és a mai videóban itt vagyok a Boss Starsnak egy kopiával, amit a mai videóban ki fogunk próbálni. Na, hát a PES az így néz ki. 84 karul, egész jó. Szerintem 55-est mérik tartani a PES, és van végén egy box. Vagy mit tudom én, milyen box. És van egy ilyen kredites rendszer ebben is, ebben a játékban is ott van Frank, és Mortis, ami nem biztos, hogy ők van, de rájuk hasonlít. Na, van, hát nincs sok karakter, például ez egy skin, ez Trophy Roader skin, amúgy ez Nita akar lenni szerintem, ez meg Enz akar lenni szerintem, és az alapkarakternek az arca olyan, mint Colt, és amúgy ez Shelly akar lenni szerintem, de akkor menjünk is egy kört szerintem ezzel Lucky-val. Na, végrehajtottak. Azt mondanom tudjuk. Na igen, itt van egy ilyen fejlesztések, szóval, hogy tudod így magadot, na alapjára talán a karaktered nem hírelődik, így tudsz lenni, hogy így erősebbes tudsz lenni, tudsz így, hogyha így lősz egyet, akkor így tudsz fogyasztani vele, vagy hát így, hát fel tudod gyújtani az embereket. Na. És így tudod válaszolni, hogy több HP-d legyen, és ilyesmi, de én azt mondom, hogy vegyük meg ezeket a csíralkat, mert nagyon zavarók, főleg azok az zöld kockák, azok aztán nagyon zavarók, de vannak ilyen pókok, de azért van HP-k, mert most kicsi. Az ulti az olyan, mint Coletnak az ultia, csak annyira nem megy vissza, de amúgy az alapkarak, és hát így a karakteres egy kicsikét így Coletnak arra. Hát a PES skinnek, mikor beta az a Colette játékban, akkor volt az a skin a PES-nek, és nekem arra hasonlít egy kicsikét a karakternek a kinézete, de mi nem rossz karakter, szerintem jó karakter. Stage 2 valószínűleg tesz valami erősítést, ezt fontos, arra erősebb leszek. Még nem melyiket, és akkor még egy tesztot. Megveszed a villamost, kérlek. Jó. Mit van? Az a tüzes cucc, az amúgy jóféle, mert hogyha bejönnek mi azt a kajükcsönek. Szóval arra jó az a tüzes cucc, hogy hát, hogyha beljön egy enemy, több, akkor felgyullad. Na meg is értük, szegény csírok meghalt. De van az a más verziója annak, ami szintén ugyanazt csinál, és akkor hogyha meglevek egy embert, akkor felgyullad. Ennyivel tud mást, hogy nem körülöttem lesz egy tűzkör, hanem hogyha meglevek egy embert, akkor fog felgyulladni. Így hirtelenül jó elszágyultak a gyármekik és a botok, így tudom én, mik ezek szörnyek. Ott is van egy fénykavlatom, ami szerintem itt a játékban a legnagyobb ritkaság, itt és a lega, de például Mortis meg Frank, meg Mortis a játékban az lega, ebben a játékban szerintem, de nem tudom, hogy de nekem annak tűnik. Jó, és valószínűleg valamit, és most ami van az új karakter, azt így hívják a játékba, hogy Baba. Amúgy tegnap töltöttem le azt a játékot, egy öregtelen dobta fel nekem, és gondoltam, átültem. Na minek? Eldobt, most megnéztem a kommenteket, írta, hogy jó játék, és hasonlít a Brawl Starsra, és akkor kipróbáltam. Na. Most úgy be fogunk indulni, hogy csak már most már azért komolyak vagyunk nagyon is. Most már jöhet ránk a kártya, meg az egészek. Nem tudom, én ebben a játékban még egyszer nem vesztettem, nem tudom, hogy vagyok ilyen prók. Vagy csak nekem dob ilyen botánbereket, és azt, hogy nem tudnak megölni, de tiszta jó vagyok, hogy nem haltam meg még egyszer se, pedig tegnap se haltam meg egyszer se, s most se. Miért most nem akarsz? Lehet, hogy lehetne, nem mindegy. És lehet, hogy az... Hát... Ilyen pókkal amúgy vannak ilyen kisebb pókok, és ezek a pansapon. Ezek azt hiszem, igen, ezek a nagyobb fajta pókok, ami nagyobb pókot én még nem kapom a játékban, aztán lehet, hogy van. Na, menjünk arra az a karakterre.
Összeszedjük, nagyon szépen szétszedjük. Na, na, első kis lekünk lesz. Simán kérem szépen, nagyon próbapársait, szerintem ez volt. Na mindegy. Ki kéne lépni, és akkor válasszuk ki azt az ufót, mi az, azt a múmiát, mi az, minek. Váldászokon jön az a Trofirodo, én mondom az a skines meg, Trofirodo skin, és az is Trofirodo skin arra a Lucky-ra. Nagyon fincsi, nagyon jók azok a skinek szerintem, egy indíts kis a... Na, el is indult, nagyon fincsi, nagyon jó. Válaszunk különös valami jó cuccokot. Nagyon az, meg az ormó, hát más mondjuk nem most nagyon tudnak választani. Survive! Na, öljük meg azt a csódikja, az mondjuk egy közelharc karakter. Az a, mi az, múmia? Nem tudom, hogy mi ez. De amúgy nem rossz karakter, csak nagyon kicsikán range. Amúgy ez egy Brawl Stars copy szerintem, de amúgy jó a játék, jó Brawl Stars copy lett, de ami miatt a kicsikét, mikor meglátom ezt a játékot, kicsikét ilyen squadbuster beütésre, de csak amiatt, már hogy így, hogyha nem megy bele egy enemy a körbe, akkor nem támadja meg a karakterem, csak akkor, hogyha belemegyek egy enemybe. És hát, hogyha így a körön bemegy, és a squadbusterben is így van, hogyha nem értitek, nem tudok magyarázni még most se. Régebb se tudtam, de most se. A másik egyszer a kis csíra. De nem baj. Még már meg azt a slime-ot de nem hiszem el, hogy nem tudjuk. És rá kéne menni arra is. Mit vagy ide egy stage-kat? Nem bejön, pedig lehet, hogy megöltem volna, mondjuk éges megöltem volna, de mindegy. Hát sokat már vásároltunk. Én erre visszam közös. Na, survive! Na, azt most úgy megöljük, mint talán, ugye? A kis cicka meg lesz halva. Nagyon fincsi, nagyon jó. Már most az rájönnek rá másmely, de no problem. Mert nem tudok úgysem megölni. Az ulti amúgy nagyon OP-nek a karakternek, én szerintem. Szóval, nem lesz az ulti, az legalább jobb. Mennyien vannak asmi. De aminek sok HP van, azok kicsike zombik, akiknek sok HP van, a skeletonok, és azok a nagy pókok, amúgy a többinek nincs is olyan sok HP szerintem. És akinek mi. Szerintem nincs olyan sok HP-juk azoknak a slime-oknak. Még eléggé idegesítőek. Egyszer annyian rajtam vannak, mint most. Azt el kéne intézni. Intézd már rá, Stage 3 pontokra, amikor megalévom, hogy ez olyan alap, hogy választunk akkor innen is valamit, választok azt a zöldet. Nem tudom úgy, hogy mire jön az a zöld, szóval jön az. Na innen már az jó lesz, és sáss meg a zöldet. Meg azt a gombát. Nagyon jó, nagyon fincsi, nagyon jó survive. És már hát az halt egyből, szerintem simasz. Loppalt. Főleg úgy, hogy egy olyan próember, mint én, hogy ne tudja megölni, ez valami csoda. És azt se is értem mindig. Ez csak az alap nálam. Na de nem baj. Na akkor menjünk át az alap karakterre. Szerintem minél gyorsabban. Ja igen, hogy itt vannak játszószok, amiket így be kell gyűjteni. Világgyűjteni, és akkor így át lehet menni, hanem hát így a beszélni valami, de akkor ez Trofirodos ez a skin. Az alap. Az a skin, az amúgy jó, ez a skin, még áll. Ja igen, és amúgy a Trofirodos skineknek van külön animációja. Igaz, hogy csak egy Trofirodos skin van, de van animációja mindkettőnek. Meg amúgy izénél 9000 kupáig tart itt a Trofirod. Na, el is kezdődött a meccs. Nagyon jó. Innen is valószka hílest, és azt nagyon tisztán.
De annak a villámnak amúgy sok értelme. Van csak, hogyha valaki nem jön pont belém közel, akkor sok értelme nincsen. De nem baj, azért beállítottam. Meg lehetne kellett volna tartani azt a pénzt, ami hát még megmaradt volna, de most már nem maradt jó. Mennyire vannak ám, de van kicsi pók. Ez mi amúgy nem tudom elképzelni, ezek a kis zöld cuccok. Vannak a slime-ok, és vannak azok a zöld cuccok. Van ezeket amúgy mit is? Ezek a disznók, vaddisznók, és ilyen katonák. Vannak azok. De ismeri sereg slime jövőre jön. Hát én kiírjuk. Nem vagy már az a jó, hogy ebben a játékban magától töltődik az útid, és nem kell meglőség. Szóval nem kell meglőség kikna, hogyha lősz, úgyse töltődik hamarabb a lövések. Mondjuk le kell tenni a mecsit azt, mert így is, hogy ezt mondom, mindenütt ilyen slime és ilyen szarok, szóval a gameplay-es nem segítene. Szerintem a Brawl Stars-szal meg az a helyzet mostanában, hogy kezdenek kicsit megunni a játékot, szóval nem biztos, hogy olyan sok Brawl Stars videó lesz, lehet, hogy mostanában egy kicsit erről a játékról fogok csinálni videócskákat. Vagy lehet, hogyha annyit egy új karaktert a Brawl Stars-ba valamikor, és nem tudom, hogy lesz-e még olyan, egyáltalán már 2 hónapja nem nyitottam új karaktert, és hogyha lesz olyan, akkor lehet, hogy ezt videóba kipróbálom, de most még nem nagyon nyitok új karaktert, szóval RIP. Brawl Stars szerintem el is fogok derülni holnap a Brawl Stars betűröm. És Varga Squadbusterik, hogyha Squadbuster globálisan lesz róla 1-2 videó. Még arról lesz, arról biztos, hogy lesz, és akkor visszatöltöm a Brawl Stars-t, és akkor az lesz, hogy lesz Brawl Stars videó, Squadbuster videós, és lesz arról a játékos videó. Hogyha nem törlöm addig. Na mindegy, azt már meg kéne állni, de nem hiszem el, hogy ilyen sírva vagyok, na végre. De most meg annyi bók van, ilyen sírjuk, hogy eltokszik ez az ember, ugye. Stage 3, de nem tudom, mi vannak ilyen stage-ek, amik ugye ezeknek. Szóval, hogy de jó játék, ahhoz képest, hogy ez egy utánzat, szerintem jó játék, szóval, hogy semmi bajom nincs vele. Előre amúgy azt tudom, hogy ez a Squadbuster kopi, de inkább hajaz a Brawl Stars-ra, mint a Squadbuster-ra. Mi az a szó, hogy hajozni elítészke egyáltalán, nem tudom. Na. Gyújtsuk fel ezeket a paukicak, meg mi ez goblin, mi a zombi eső. Jesus Christ, mennyien itt vannak. Miért rajonganak ennyien? Értem, hogy híres ember vagyok, meg hogy milyen ügyes ember vagyok, de azért nem kell annyi áram jönni. Halljatok már meg ember. Nem baj, már ebből úgyis esély lesz, rámegyünk még arra, és kapja az áldást ezerre, csak nem akar meghalni. Mindjárt én fogok, na nem baj. Megölöm, izvi. A Franket is megölöm. Mindjárt, na menjünk esre. És ezt, na, tiszta ügyes vagyok, azt tudom, hogy és leosz másolnak. Mi az, hogy nulla kupa? Vagy csak én adtam rosszul, lehet, hogy igen. Na mindegy. Miért nem kaptam meg a questet? Már megcsináltam egy questet. What the fuck? Ja, igen, még egyszer tanulni. Meg kellett volna kaptam a questet, tudsz, hogy olyan a quest. Ja, hogy PES exkluzívos volt, tehát akkor még jó, hogy nem kaptam meg a kis csicska játék. Na de mindegy is. Ez a Plank, ez Crow, ez Mortis, ez nem tudom ki akar lenni, ezt sem tudom ki akar lenni, és ez se, de az az új karakter, ez a baba. Na, hát ezt a videót lájkoljátok, én Laci voltam, sziasztok!